És akkor, ahogy már beszéltük, ezen a délelőttön 2 igehirdetésben lesz részünk, és hallgassátok sok szeretettel Jay-t és Gabit is, aki a magyar hang lesz. I'm glad that I can be here. Thank you. Lehet románul, ugye? Szóval, hogy van Balázs? Balázs azt mondta, hogy én leszek az amerikai, és ő lesz a magyar, de szerintem sokkal magyarosabbnak nézek ki, mint ő ma. Kicsit furcsán beszélek, szóval amikor találkozok egy új emberrel, és beszélünk, sokkal szokták kérdezni tőlem, hogy honnan jöttél? És szoktam mondani, szeretem mondani, hogy hát Miskolcról jöttem, és azt mondják, hogy azért furcsán beszélsz, mert Miskolcról beszélsz. Csak vicc, szóval. A feleségem Miskolci, szóval. Félig az, mert hogy magyar vagyok, mert hát a feleségem magyar, ugye? És ő a jobb oldalom. But my better half. Yeah. Okay. So sorry. Let's do English, okay? Let's do it. Yeah. So today, I want to show you why there's one question that is changing the world. A mai nap szeretném azt bemutatni a számotokra, hogy mi az az egy kérdés, ami megváltoztatja a világot. It'll be in 4 small parts, short parts. 4 rövid részben szeretném ezt bemutatni. And you see, this one question determines what you see. Ez meghatározza azt, hogy mi az, amit látsz, and what you don't. És mi az, amit nem látsz. It determines the quality of your life. Meghatározza a te életednek a minőségét. Right here. Itt. And right now. És most. It determines whether you kiss your partner. Ez meghatározza azt, hogy megcsókolod a te házastársadat, vagy éppen kiabálsz vele. Whether you empathize. Meghatározza, hogy esetleg empatikus vagy a házastársaddal. Or judge. Vagy éppen bíráskodó vagy. Whether you choose to find joy in hard times. Hogyha megtalálod az örömöt még a nehéz időkben is. Like when you have to change the diaper the first time. Vagy például, amikor a pelenkát kell cserélni első alkalommal. Or you have to wake up at 3 a.m. Vagy éppen hajnali 3-kor kell fölébredned. And then 3:06 a.m. Aztán 3 óra 6-kor is föl kell ébredned. And then 3:35 a.m. Aztán 3 óra 35-kor is föl kell ébredned. To take care of the kids, right? Hogyha a gyerekekről tudjunk gondoskodni. You might remember that. Talán emlékeztek erre. Or maybe you let bitterness consume you instead of finding joy in these things, right? Can you repeat that? Or maybe you let bitterness consume you. Vagy éppen a keserűség felemész téged. This one question is powerful. Ez az egy kérdés nagyon erőteljes. And all of us here, especially the married couples, és mindannyian, akik itt vagyunk, főleg akik házasok vagyunk, know this foundational question very well. Tudják ezt a nagyon, nagyon alapvető kérdést elég jól. Kivitted a szemetet, szívem? Now that's a very important question. That's a very important Ez egy nagyon fontos kérdés. But there's actually a more important question that I'm referring to. Talán ettől van még fontosabb kérdés is az életben. In order to find it, azt, hogy ezt megtaláljuk, we will need to turn to the story of the Garden of Eden. Meg kell néznünk egy olyan történetet, ami az Éden kertjébe vezet bennünket vissza. Milyen hely volt a Éden kert, Gábor? Szerinted? Aha. Milyen hely volt az Éden kert? Most kicsit kilépek a fordítói szövegből. Én úgy képzelem el az Éden kertjét, mint egy gyönyörűséges, ilyen pálmafákkal teli, zöld, dús, tele állattal, tele élettel, tele olyan dolgokkal, patakokkal, gyönyörű szép vízesésekkel,
valahogy így képzelem el, mint egy ilyen kis dzsungelt, amiben van minden, és minden jó. Igen, értek egyet. I think we still get visions of Eden all around us today. Én úgy gondolom, hogy még mindig körülöttünk vannak édeni képek még ma is. Maybe holding hands with your partner. Holding hands with your partner. Okay, sorry. Amikor valóban a házastársaddal kezét fogod, and you watch the sunset go down. És nézitek együtt a naplementét. The warm colors fill your eyes together. És amikor az a napsugárnak a melege megérint téged. Azt a nagyon romantikus vagy, Gábor. and you let you melt into each other's eyes, right? És amikor ugyanarra gondoltok, és egy... Or when you're feeling full of energy and healthy. Vagy amikor úgy érzed, hogy tele vagy energiával és egészséges vagy. Or you see when your child lights up with joy. És amikor látod, hogy a gyermeket csak majd felrobban az örömtől. And you're savoring good food. Vagy amikor nagyon finom ételeket eszel. With great people. Jó emberekkel, kiváló emberekkel. And wonderful times. És jó időt töltötök el együtt. Laughing contagiously with your best friend. Amikor így nagyon-nagyon jót nevettek a legjobb barátoddal. The feeling of getting a well-earned promotion at work. Vagy amikor előléptetnek a munkahelyen, amit úgy érezted, hogy nagyon megérdemelt téged. Vagy egy piros pont iskolában, ugye? Igen. These are visions of Eden. Ezek édeni képek. Or sleeping in on Monday morning. Vagy amikor van lehetőségünk hétfő reggel is tovább aludni. Mint pünköst, ugye? Ez 2 héttel ezelőtt. nem volt iskola se munka. Igen. These are visions of Eden. Ezek édeni képek. And Eden, this is how life always feels. És így épül fel a mi életünk. But times a million. De szorozd be ezt az egész életérzést millióval. And we all were made for Eden. We all were made for Eden. Mi Édenre teremtettünk. I'll prove it to you. Bebizonyítom nektek. Because when you get these visions of Eden, when you get these visions, amikor ezek az édeni képek megjelennek, you say, azt mondod, this is how life should be. Így kéne, hogy az élet működjön. Think about, képzeletek el a legjobb emléket. Ja, hát kell fordítani magyarról magyarra. Think about your best memory. Igen. Képzeljétek el a legjobb emléketeket. You don't say, this is terrible. Nem azt mondod, hogy hát ez valami szörnyű dolog. I hate laughing. Utálok nevetni. I hate having good friends. Utálom, hogy jó barátaim vannak. And I hate smiling. És utálom a mosolygást is. Lehet, ha magyar vagy, akkor néha nem egyszerű mosolyogni. Lehet, amerikaiak túl optimisták vagy. De tudjátok, mit akarok mondani. Igen. But when you have a breakup in your relationship, vagy amikor esetleg valami szakadás van a kapcsolatotokban, when you yell at your házastárs, amikor a házastársadra kiabálsz esetleg, when there's a war in Ukraine going next door for years, például amikor szomszédságban, Ukrajnában háború dúl, when we feel like the future is uncertain, amikor nagyon bizonytalan a jövő, and the ground is crumbling under our feet, amikor itt teljesen elbizonytalanodsz, és így nem találod a helyedet, nem összedől a világ előtted. We say, this is not how life should be. Azt mondjuk, hogy ez nem így kéne, hogy az élet megépüljön. But if we answered the question differently, de hogyha másképp válaszoljuk meg ezt a kérdést, there wouldn't be a war in Ukraine. Nem lenne háború Ukrajnában például. There wouldn't be cold, loveless hearts. There wouldn't be cold, loveless hearts. Nem lennének
szeretetlen. Yeah. You can help Szeretetlen szív. Szeretetlen szívek, tehát, vagy szeretetlen a szívekben. There wouldn't be political corruption. Ha nem lenne politikai korrupció. Whether life is more or less of how it should be depends on how we answer the question. Attól függ, hogy hogyan válaszoljuk meg ezt a bizonyos kérdést, attól függnek bizonyos dolgok. So turn with me to Genesis első Mózes 2. fejezet, 15. vers. Tehát első Mózes tehát Mózes első könyve második fejezetének a 15. versétől olvasom Isten igéjét. 15-17. Igen, 3 verset, 15-től 17-ig. Fogta tehát az Úristen az embert, és elhelyezte az Éden kertjébe, hogy művelje és őrizze azt. Ezt parancsolta az Úristen az embernek. A kert minden fájáról szabadon ehetsz, de a jó és a rossz tudásának fájáról nem ehetsz, mert azon a napon, amelyen eszel róla, halállal lakolsz. Now let's go to chapter 3, 1-7. Most lapozzunk egyet, és a 3. fejezet első 7 versét olvassuk el közösen. A kígyó pedig ravaszabb volt minden állatnál, amelyet az Úristen alkotott. Ezt kérdezte az asszonytól. Csak ugyanazt mondta Isten, hogy a kert egyetlen fájáról sem ehettek? Az asszony így felelt a kígyónak. A kert fáinak gyümölcséből lehetünk, csak annak a fának a gyümölcséről, amely a kert közepén áll, mondta Isten, ne egyetek arról, ne is érintsétek, hogy meg ne halljatok. A kígyó erre így felelt az asszonynak. Dehogy haltok meg, hanem jól tudja Isten, hogy azon a napon, amelyen esztek belőle, megnyílik a szemetek, és olyanok lesztek, mint Isten. Tudni fogjátok, mi a jó és mi a rossz. Az asszony úgy látta, hogy jó volna lenni arról a fáról, hogy csábítja a szemet, és kívánatos is az a fa, mert okossá tesz, szakított hát a gyümölcséből, és evett. Adotta vele lévő férjének is, és ő is evett. Ekkor megnyílt mindkettőjük szeme, és észrevették, hogy meztelenek. Ezért fügefa leveleket fűztek össze, és ágyékkötőket készítettek maguknak. And after this, és ezek után paradise became puszta. Hát ezután a paradicsom pusztává válik. What happened? Mi történt? We stopped answering the question correctly. Megálltunk, és rosszul próbáltuk megválaszolni ezt a kérdést. A kérdésnek van 3 betű. 3 betű van a kérdésnek? Milyen az Isten? Milyen az Isten? 3 szóból áll. Milyen az Isten? Szó. Nem betű. 3 szó. Well, the Bible tells us who God is. Isten elmondja, vagy a Biblia elmondja, hogy milyen Isten. Right? After creating Eden for us. Miután megalkotta az Édent, ami számunkra, God says you can eat from all the trees in the garden. Utána azt mondta, hogy a kert minden fájáról lehettek. Freely eat. Szabadon ehettek minden fáról. A Károli azt mondta, hogy bátran ehet. Tehát a Károli azt mondja, hogy bátran ehettek. Bátran. And in the original language of this passage, it's like saying, eating you shall eat. Eating you shall eat. Tehát, hogy ehettek nyugodtan, erről ez az eredeti szövegben ez található. Now that sounds like something that my grandma would say to me. Tehát talán, mint hogyha a nagymamám mondanám ezt nekem. You know, right? Tudjátok, hogy milyen az? Legyél szép kövér. Legyél szép kövér. It's like when you go to grandma's house with the kids, right? Amikor oda mentek a nagymama házához a gyerekekkel. And grandma like stuffs you full of food. És akkor így etett téged folyamatosan. Oh, grandma, thank you. Tele vagyok, nagymama, nem bírok. And grandma, like, you see her going over to the oven for more. És amikor látod, hogy megy a sütőhöz még többért. Grandma, no! Ne, nagymama, ne, kérlek, ne! And she pulls like a whole pékség out of the oven. Kivesz egy egész pékséget a sütőből. And it breaks the table in half. Ketté törik az asztal alatta. Grandma. Nagymama. And it's just going back to the oven. Utána megy vissza a sütőhöz. Nagymama.
And she pulls out a whole cukrászta. Elővesz egy egész cukrászdát onnan, viszi, lejti. And the table like breaks into a million pieces. És az asztal most már tényleg millió darabra széttörik. When you're at grandma's house, Amikor nagymama házánál vagytok, you don't ask what you can't eat. nem azt kérdezed, hogy mi az, amit nem ehettek. Grandma's oven is like Narnia. Tehát ez olyan, mint hogyha Narniában lennénk, hogy ott gyakorlatilag minden van. Grandma, how does all that food fit in there? Hogy fér be ez a sok kaja ide? Hát nem is értem. You might get lost in there. Ah! Majdnem beleesel már itt a helyzetben. The Garden of Eden Az édenkerte. is like a grandma's oven. Ez olyan, mint a nagymamának a sütője. Bőséges. Bősége. Nagy lelkű. Nagy lelkű. Legyél szép kövér, fiam. And we think Adam and Eve were skinny. Azt gondoljuk, hogy Ádám és Éva ilyen vékonyak voltak. If God was like a Hungarian grandma, Hogyha Isten egy ilyen magyar nagymama lett volna, vagy lenne, we better think about that again. hát lehet, hogy elgondolkodsz, hogy tényleg vékonyak voltak They came Ádám to és Éva. Isten. Ugye mentek Istennel. Szia, Isten! Anyway, the clear emphasis on the text is on what you can eat, right? It's on what you can eat. Igen, tehát az egész szövegben ugye azt található, az a lényege, hogy mi az, amit ehettek. Bőséges. Teljesen bőség van. But then the snake comes here, the kígyó. És akkor jön a kígyó, And he says, oh, so you can't eat from all of the trees. tehát akkor nem minden fáról ehettek? From that one. Erről? Arról nem? The snake has a different idea of who God is. A kígyónak egy másik ötlete támad, és másképp mutatja be Istent. And in the next verse, when Eve is responding to the snake, És a következő versben, ahogy Éva válaszol a kígyónak, she starts to forget two things. két dolgot elfelejt a válaszában. God's generosity Istennek a nagy lelkűségét, and that he knows and wants what's best for her. és azt, hogy Isten tudja, hogy mi a legjobb az ő számára. How do I know? Honnan tudom én ezt? Because in the Bible, Eve forgets to say that God told us we can freely eat. Mert azt elfelejti az kígyónak mondani, hogy mi szabadon ehetünk ebből a kert minden Yeah, fájáról. we can eat, Ehetünk. but not freely. De nem szabadon. And then she also adds something to what És God valamit said. hozzátesz Éva a válaszában. That nor shall you even touch that tree. Hogy még nem is érinthetjük meg azt a fát. But God didn't say that. Isten nem mondta ezt. And furthermore, És amíg tovább megyünk, Eve also tells God that this is her experience, that the snake deceived her. tehát hogy el is mondja, hogy ez az Éva elmondja, hogy ez az ő élménye a kígyóval, hogy ő becsapta őt. So some translations say deceive, some say misled. Bizonyos fordítások úgy mondják, hogy becsapta őt, vagy félrevezette, But some say the snake caused me to forget. vagy bizonyos más fordítások úgy adják vissza, hogy elfelejtette velem. Ez a műveltető szerkezet. Tehát elfeledtetés, a műveltető szerkezet. A magyar óram. And she also forgot the danger that she was in from eating the fruit. És azt is elfelejti, hogy milyen veszélybe kerül azáltal, hogy eszik ebből a gyümölcsből. So she saw the fruit that it was good to the eye. Sorry, over here. This is where the tree is. She saw the fruit Itt a fa. that it was good to the eyes, Látta Éva a gyümölcsöt, hogy milyen jó a szemnek, desirable to make one wise. és hogy mennyire csábító ez, hogy And she heard meglegyen the soothing sound of the snake. és aztán szépen lassan, ahogy a kígyó megy, Az nagyon ügyes volt, azt a de jó volt, azt a hú. And Eve is thinking to herself, és akkor Éva így néz,
Milyen gombapörköt ettem nagymamánál a forgyis dobozban. Mi volt az a gombapörkölt, amivel... Mit látok? But unfortunately that didn't stop her. Utána itt megáll. She smelled the sweet smelling aroma from the fruit. Érzi azt a finom aromáját ennek a gyümölcsnek. And she took a bite. És akkor beleharap. And gave some to her husband. És utána adja az ő férjének. And they tasted its reward. They tasted its reward. Megízleli a jutalmat. And what was the reward of the fruit? De mi volt a jutalom? A gyümölcsnek a jutalma? In verse 7. Nézzük meg a 7. verset. Mit olvasunk ott? They saw that they were naked. Or their eyes were opened first. Their eyes were opened. Megnyílt mindkettőjük szeme, And they saw that they were naked. és észrevették, hogy meztelenek. Now, why does it say that their eyes were opened? Miért mondja azt, hogy kinyílt a szemük? I mean, were they blind before? Előtte vakok voltak? Vagy hogy volt? Yes. Igen, köszönöm. Their eyes were opened to a whole new way of seeing the world. A szemük teljesen új képet látott, teljesen új képbe tüntette fel a világot az ő számukra. A world where instead of seeing God's bűségesség, Anélkül, hogy azt látták volna, hogy Isten mennyire bőséges, they started to see the world in terms of their deficiency. Elkezdték látni, hogy hol van az ő hibájuk, gyengeségük. What they didn't have. Ami nem volt az övéké. Their vulnerabilities. Az ő sebezhetőségüket látták. Their nakedness. Az ő meztelenségüket. This is the root of all sin. Ez a bűnnek a gyökere. Notice how important the focus is. Nézzétek meg, hogy mennyire fontos, hogy mire fókuszálunk. When they focused on God and His generosity, Amikor Isten nagy lelkűségére és bőségére fókuszálnak, on His great Narnia oven, erre a Narnia sütőre, they saw Paradicsom. Gyakorlatilag egy paradicsomot látnak. But when they started focusing and narrowing their focus on themselves and their nakedness, Amikor saját magukra fókuszálnak, akkor a mezítelenségüket veszik when they észre. forgot God's abundance, És Istennek a bőségét hiányolják abban a második látásban. Paradicsom became puszta. Paradicsom pusztává válik. Same place, Ugyanaz a hely, two different visions of the world. de az a látás, ahogy nézzük ezt, az teljesen különböző. You know, one time my wife bought something on Wish. Egy nap a feleségem Wish applikációban vásárolt valamit. Like a tooth cleaner thing or something like. Valamilyen fogtisztító dolgot. And like we were just waiting for months for the package to come. Vártunk legalább több hónapot, hogy megérkezzen a csomag. From Kína ország, right? Kínából. Kínából, onnan már. And like we would get one package and be like, oh, that's not it. És amikor kinyitottuk, ez nem az, amit vártunk. No. Ez nem az. And finally, it came. Végül megérkezett. My wife, I remember my wife opened it. Emlékszek arra, amikor a feleségem kinyitotta. It's very long. Nagyon hosszú volt a csomag. She took it out. Kivette. And it was a pile of fake teeth in a plastic bag. Ez egy ilyen műanyag zacskóban, ilyen műfogsor volt talán? Műfogsor. Has that ever happened to any of us here? Has that ever happened? Valakivel már történt hasonló? Ja, oké, jó, a történt, jó, köszönöm. Pozitív visszajelzés. That's a good idea. So you see, my wife did not get what she ordered. A feleségem nem azt kapta, amit megrendelt. And when Adam and Eve took from the fruit, és amit Ádám és Éva megkapott a gyümölcstől, when they made a wish, amikor egy kívánságot tettek, a Wish applikáció,
They didn't get what they ordered. Nem azt kapták, amit megrendeltek. Neither do we De ugyanúgy mi sem, when we sin. amikor bűnt követünk When we el. forget God's generosity, Amikor elfelejtjük Istennek a nagy His lelkűségét. love, Amikor ott van az ő szeretete. His great oven. Ez a hatalmas sütő. So where do we go from here? Mit értünk meg innen? Mi a következő lépés? We must start to answer the question correctly. Nagyon fontos, hogy jól próbáljuk meg megválaszolni ezt a kérdést. Milyen az Isten? Milyen az Isten? We create puszta when we forget God's generosity. Gyakorlatilag pusztát kreálunk, és elfelejtjük Istennek a nagy lelkűségét. When we forget that God knows what's best for us. Amikor elfelejtjük, hogy Isten tudja, hogy mi a legjobb a mi számunkra. And that He wants what's best for us. És tudja azt, és szeretné azt, hogy nekünk jó legyen. We must instead remember Ehelyett szeretnénk, hogyha emlékeznénk, that God wants to give us paradicsom. hogy Isten számunkra paradicsomot szeretne adni. És paprikát, és zöld hagymát, és minden magyar jó dologot szeretne adni nekünk. Az igazi magyar éden. Éljen a magyar szabadság. But as long as we choose to bite into that fruit of sin, Amikor úgy döntünk, hogy a bűnnek a gyümölcsébe beleharapunk, and we get amnesia, és utána elfelejtünk dolgokat, the seeds of the fruit sprout in our hearts, a gyümölcsnek a magja bekerül a szívünkbe, take plant in our eyes, és gyakorlatilag a szemünket is átváltoztatja, and we start to see the world through the eyes of the snake. és úgy látjuk a világot, ahogy a kígyó látja. We see wars. Látunk háborút. We see divorces. Elváltások. Divorce. When you're married and you split up from your wife, you split from your wife. Az elvállásokat. Yeah. Igen, tehát amikor valaki elválik, a vállásokat látunk. We see corruption in our own heart. Saját szívünkben is korrupciót látunk. We can't get better. We can't see Eden again Nem látjuk ilyenkor újból Éden. if we keep on eating the fruit. Amikor ezt a gyümölcsöt folyamatosan tovább esszük, The kígyó is offering us. amit a kígyó ajánl a mi számunkra. You know, there's an EMT, a mentus on YouTube. Van egy YouTube csatorna. Anyone here a mentus or have someone work in the hospital or anything? Valaki van itt mentős, vagy éppen aki kórházban dolgozik. Yeah, okay. So this guy makes videos about stories from his mentus élet. Aha, tehát hogy van egy olyan illető, aki a mentős életéből különböző sztorikat bemutat, lefilmez utána. And so he's running to Jimmy's house. Megy Jimmy házához, szalad. Jimmy is having an allergic reaction to peanut butter. Aha, tehát a mogyorókrémre allergiás a Jimmy, és éppen allergiás reakciót produkál. Says, Hú, Jimmy, not again. már megint? Jimmy's over here. Jimmy itt van. Hey John. Hey Joe. John, I'm sorry. I took some allergy medicine Vettem egy kis allergiagyógyszert be, and ate some peanut butter. és utána ettem mogyorókrémet. And now it's really hard to breathe. Most nagyon nehéz levegőt kapnom. Well, Jimmy, Hát figyelj, Jimmy, that's what happens ilyenkor ez történik. when you keep on taking allergy medicine Amikor allergiagyógyszert próbálsz beszedni, and eating a food that you're highly allergic to, és amikor erre ráeszel egy mogyorókrémet, egy olyan dolgot, amire allergiás vagy. hoping you don't die. Reméljük nem halsz meg. But peanut butter, De a mogyorókrém so good. az olyan jó. And so is breathing. És ugyanolyan jó, mint a lélegzés. Okay, Jimmy, 1 second. Várjál, Jimmy, Let me get the EpiPen. EpiPen.
Epipent adok, ez a medicine? Yeah, adrenaline, it's adrenaline. Adrenalint adok neked. And meanwhile, És eközben Jimmy Jimmy is taking another spoon of peanut butter. még egyszer eszik ebből a magyarókrémből. I hope that I'm happy you laugh at that. Remélem értitek, hogy mi a helyzet. This is bolondság. Ez bolondság. But we do the same thing every single day. De ugyanezt csináljuk minden nap, nem? Humans were never made for sin, to eat the fruit of sin. Az emberek nem arra lettek teremtetve, hogy a bűnnek a gyümölcsét egyék. Humans are allergic to sin. Az emberek allergiásak a bűnre. So, we must eat a food that we were made to eat. Tehát olyan gyümölcsöt kell együnk, amit Isten adott számunkra, hogy azt tegyük. The solution is in verse 15 of chapter 3. A megoldás a 3. fejezet 15. versében található. It says that there will be a seed from the woman who will save. Azt mondja, hogy ez a vers, hogy lesz ott egy mag, egy asszonytól származó mag, ami meg fog bennünket menteni valójában. Maybe you know who that is. Talán tudjátok, hogy ki ez? You see, that mag is the solution. Follow the logic of the story. Follow the logic of the story. Kövessük a történetnek a logikáját. What does the Bible call fruit trees? It calls them seed-bearing plants. Seed-bearing plants. Tehát, hogy egy ilyen maghozó növények. So we ate from a bad seed-bearing plant. Tehát, hogy egy olyan rossz fáról leszünk, ahol bűn található. And so, as a megoldás, tehát megoldásként pedig we have to eat from a different kind of seed. Tehát egy másfajta magból származó gyümölcsből kell, hogy együnk. The seed of the woman. Az asszonynak a magvából származó gyümölcsöt. Who is it? Ki ez? Jézus. Jézus. Jézus is the answer to our question. Jézus a válasz erre a kérdésre. Milyen az Isten? Arra, hogy milyen a mi Istenünk. He causes us to remember. Ő végül is emlékeztet bennünket arra, God's generosity. hogy Isten mennyire nagy lelkű. God's love. Hogy Isten mennyire szeret bennünket. God's care for us. Hogy Isten vigyáz ránk. His Narnia oven. Az ő Narnia sütője ott áll a mi számunkra. This is the food that we must eat. Ezt a gyümölcsöt kell, hogy megegyük. This is the food that we must share. Ezt a gyümölcsöt kell, hogy megosszuk másokkal. Until Jesus and his words and actions sprout in our hearts. Hogy az ő igéje és az ő cselekedetei rajtunk keresztül megmutatkozzanak mások felé. Plant themselves in our eyes and heal our eyesight. Hogy a mi látásunkat is meg tudja ezt javítani. Let us eat of him, of Jesus. Együnk Jézusból. Until our hearts, hogy a mi szívünk, and our friends, és a mi barátaink, and our family, a mi családaink, and our church, és a mi gyülekezetünk, és Zugló, és Budapest, és Magyarország, és egész Magyarország, is filled with seeds of Eden. Megkapják ezt az édeni magvakat mindannyian. Of Jesus. Jézustól magától. Through our words. A mi szavainkon keresztül. And our actions. A mi tetteinken keresztül. Let us plant Eden all around us. Teremtsünk különböző édeneket körülöttünk. At our workplace. A munkahelyünkön. At our schools. A mi iskoláinkban, ahova járunk. In our homes. És az otthonainkban. Until we see Eden all around us. Amíg meg nem látjuk körülöttünk Édent magát. Do you think it's possible? Szerintetek ez lehetséges? If not, ha nem, I'm afraid that the snake has caused you to forget. Ha nem, akkor attól tartok, hogy a kígyó elfeledtettet veled pár dolgot. The power. Azt az erőt. Of God's overflowing love.
Istennek azt az erejét, ami túlbuzog mindenben, and generosity. és az ő nagy lelkűségét, That can start in your heart ami a te szívedben kezdődik, and go to all of Hungary. és mindenhova el tud jutni. In a world full of visions of the snake, Egy olyan világban, ahol folyamatosan a kígyó látószögéből látunk dolgokat, let us give the world visions of Eden, próbáljunk meg adni a édeni látást a mi szívünkből of who mások God számára. really is. Arról, hogy ki Isten valójában. Köszönöm. Köszönjük.